És nem pattog egy pap, nem hogy kavics. Jönnek nem se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli, ezt mondogasd. Kufli pattognak, mint egy labda, ugrálnak, mint egy bolha, színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony dagi, és olyan, aki néha csoklik. Heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. Zsebseprű a szötymag ellen. Afféle álmos őszi délután volt. A gazokat halkan zizegtette egy arra tévedt szellő. Nem lesz ez így jó, szólalt meg gondterhelten Hilda a kufli kupac tetején. Mire gondolsz? Kérdezte Fityirc, aki éppen egy fűszálon egyensúlyozó kunkorférget tanulmányozott. A kupacra, válaszolta Hilda. Valahogy megkopott és elhasználódott az utóbbi időben. Pont úgy néz ki, ahogy mindig. Szerintem se néz ki rosszabbul, mint máskor, dörmögte Zödön. Ó, férfiak, ti egy szemétkupacon is boldogan eléldegélnétek? Mondtam, hogy ez egy szeméttelep. Ez azért túlzás, szólt közbe Titus. Én például egyszer már söprögettem is idefent. A többiek csodálkozva néztek rá. Na jó, ez még régebben volt, és véletlenül éppen nem volt itt rajtam kívül senki. Vonta meg a vállát Titus. Egy szó mint 100, ideje kicsinosítanunk a kopacunkat. Zárta le a vitát Hilda. Azt hogyan kell? Kérdezte Pofánka. Hilda elővette a zsebseprűjét. Először is össze kell szednünk a sok eldobált magot, meg bogyóhéjat. Aztán ki kell találnunk valami szép díszítést, aminek csodájára járnak a rétlakók. Hosszú életem során még sosem láttam olyan kuflit, aki használta volna a zsebseprűjét. Hildának nyilván pucováló rohama van. Ismertem egy rozmárt, aki egyszer ilyen állapotban végig porszívózott egy egész jéghegyet. Remélem, Hildának nem ilyen súlyos a rohama. Nyomás, takarítani! A kuflik munkához láttak. Zödön a kupac bal oldalán sepregetett. Pofánka a legtetején. Júj! Titus a jobb oldalán. Hilda a mohás felén. Valér a füvesen. Bélabá a legalján. Fityirc meg, se fent, se lent, inkább valahol úgy középtájon. Ahhoz képest, hogy milyen kedvetlenül csinálták, egész gyorsan elkészültek. Milyen szép tisztaság lett, mutatott körbe Hilda. Akkor talán pihenhetnénk is egy kicsit, jegyezte meg halkan Bélabá. Rendben, de közben találjuk ki, hogyan fogjuk feldíszíteni a kupacot. Jó, persze, bólogattak fáradtan a többiek. A kupacra csend borult. Na, eszetekbe jutott valami jó ötlet? Nem igazán. Nekem csak szötymagrákcsálása közben támadnak ötleteim. Milyen igazad van? Egy jó kis szötymag. Véletlenül van egy nagyobb adag az üregemben. Titus felugrott, aztán néhány perc múlva egy jókora zacskó társaságában tért vissza. Na, már is van egy ötletem. Vacsóska ágyásokkal kellene díszíteni a kupacot. Az a baj, hogy már másnapra szőrénszálán eltűnnének, és hát a Rikoltól Lébics vörös tollaival csinosítanánk ki. Vacsóska ágyásokkal kellene díszíteni. Hogy már másnapra szőrénszálán eltűnnének.
nincs egyike, a kitalált erdő Szerintem a színes papírvilágos Vacsországásokkal kellene díszíteni a kupacot. Éppen, ez az, elég, ez szerintem a színes papírvilágok igazán szépek lennének. Vagy az is, ha színesre festenénk a füvet pofánk a temperafestékével. Ha lámpás kukacokkal raknánk ki a kupac tetejét. A legjobb lenne, ha megkérdeznék valakit, aki jobban ért állunk az ilyesmihez. Mondta Titus, és a rétre mutat. Ajjajjajjajjaj. Hogy ti milyenek vagytok? Kárba veszett a munkánk. Sopánkodott Hilda. Szerintem nem történt akkora baj. Csak úgy néz ki a kupacunk, ahogy egyébként is szokott. Hát épp ez az. Gyerekek, nekem tetszenek a fűben a sárga szőtymagok. Nekem is. És jó játék kerülgetni őket szögdécselés közben. Ráadásul pöckölös célbatalálósat is lehet játszani velük. Meg pont ebből látszik, hogy itt lakunk. Igazából egy kufli kupac így a legszebb és kész. Lehet, hogy van, akinek pont így tetszik. Feladom, mondta ekkor Hilda, és már nem is volt szomorú. Nincs mit tenni, ti már csak ilyenek maradtok. Ezzel mindenki csak egyet érteni tudott, mintha mi sem történt volna aznap délután. Ebben a filmben kerestek takarítót! Pont ráérek!